Sziasztok! Szeretném bemutatni nektek a közösségi kávézót. A Család és Gyermekjóléti Központ Győr működésében vagyunk itt Hadivárosban. Egy panel rengetegben, úgyhogy rengeteg ember van itt, nagyon sok idős, kisgyermekes család, egyedülálló, elvált, mindenféle ember. Nekik kedvezünk különböző programokkal, kerámia műhely, bútorfestő, papírfonás, ezekről mindig tájékoztatunk az ajtón és Facebookon is. Ha belépünk, akkor jobb oldalon van egy kávézó része a helyiségnek, ide bárki bejöhet kávét, teát inni, beszélgetni. A másik oldalon pedig egy ilyen kis játszós rész van, nevezzük így, rengeteg könyv, társasjáték gyerekeknek, hiszen nagyon sok olyan foglalkozásunk van, amikor kisgyermekek, felnőttek, idősek egyszerre jelennek meg nálunk, úgyhogy ilyenkor egy térben mindenféle generáció van. Ez a foglalkoztató termünk, többnyire itt zajlanak a kézműves foglalkozások. Kerámiázunk, bútorfestőzünk, papírfonás van, úgyhogy ahogy látjátok, minden is itt van, tehát minden foglalkozás alapanyagát itt tároljuk. Aztán, ha innen kijövünk, akkor ebben a nagy térben szoktak megvalósulni az alkalmi programok, a farsang, a Halloween, a Mikulás, a szülinapok. A közeljövőben egy nyárzáró parti lesz, amit itt rendezünk meg. Nagyjából 30 ember fér el itt kényelmesen, de azért ezen még egy picit túl szoktunk menni, és a mellékhelyiségek után található egy konyhánk, ami nem csak a mi saját kiszolgálásunkra van, hanem közösségi programként és részeként is szoktuk használni.